Ebben az oviban környezettudatos foglalkozásokat tartanak a kicsiknek. Hűméren a színezőkönyv főhősén keresztül tanítják meg a gyerkőcöket arra, hogyan lehet energiatakarékosan élni és környezettudatosan gondolkodni. Ő egy manó, igazából aki nagyon rosszaságfélés, nem húzza ki a konnektorból, hanem égve hagyja a lámpát, folyatja a vizet, meg csúrig tölti a fogmosópoharat, hát fogyasztja az energiát. Ez hajszállító, addig ennyit színeztem ki. Mi szükséges ahhoz, hogy működjön a hajszárító? Áram Honnan jön az áram? a konnektorból. Miért fontos az, hogy lekapcsolod mindig a lámpát, illetve ne pazarolj vizet? Azért, hogy még sokáig kiszolgálja az embereknek az igényeit, az energia. A Together nemzetközi projekt keretében a 12. kerület több középületében szereltek fel okos mérőeszközöket, amelyek segítségével folyamatosan monitorozni tudják az energiafogyasztást. Először azt nézzük meg, hogy hol kell egyáltalán beavatkozni, mert adhatunk jó tanácsokat, hogy kapcsold le este a kapcsolót, húzd ki a töltőt, a monitort, állítsd le, hétvégén minek fűtesz, nehogy a légkondi bekapcsolva maradjon. De érdemes olyan tanácsot adni, amire valóban szükség van. Először a valóságot kellett föltérképezni, tehát 9 középületünkben, ennek a polgármesteri hivatalnak az épületében, a MOM kulturális központban, sportközpontban, 2 irodaházunkban, 3 óvodánkban fölszereltünk mérőeszközöket, hogy tudjuk egyáltalán, hogy hol pazarlunk. Ebben az oviban mérik az áram- és a földgázfogyasztást, illetve külön figyelik a fűtés és melegvíz használatot is. A szakemberek napi és órás bontásokban elemzik az adatokat, hogy levonhassák a megfelelő következtetéseket. Ez gyakorlatilag nagyon gyakori mintavétel, de nincs erre feltétlenül szükség a kiértékeléshez. Akár órai bontású elemzés is elegendő, de az azért kell, mert abból derül ki az, hogy az üzemeltetési menetrend követi-e a használati módot. Tehát az, hogy ugye középületekről beszélünk, van egy nappali munkaidő, és hogy akkor kell fűteni, nem pedig éjszaka, nem pedig hétvégén, és nem a munkaszüneti napokon. És alapvetően ezt lehet lekövetni ezekből a mérésekből. Ez a falra helyezett eszköz az, ami begyűjti, tárolja és továbbítja az adatokat. Az épületekben több helyen is találhatóak ilyen műszerek. Itt több dolgot látunk, a zöld a napelem termelést mutatja, a sárga mutatja a szerver teremfogyasztását, a piros a klíma. De látható, hogy minimális fogyasztása van most a klímaberendezésnek. A tavaly kiépített mérőrendszer első eredményei érdekes tanulságokat mutatnak. Az önkormányzat épületében például azt tapasztalták, hogy a központi gázkazános fűtés mellett egyes irodákban a klímaberendezéssel is rásegítenek a fűtésre, aminél lehetnek gazdaságosabb megoldást is találni. Gyakorlatilag 7 olyan épület van, ahol a kiértékelés már valamilyen szinten lezajlott, és mindenhol találtunk valami olyat, amin érdemes változtatni. Tehát volt olyan épület, hogy minden szépen ment, látszik, hogy lekövetik az üzemeltetési idők, a munkaidőt, csak éppen pont fordítva, ahogy kéne. Tehát éjszaka kezd el fűteni a rendszer, meg hétvégén, és igazából itt valószínűleg csak egyszerűen össze lett keverve a nappali, meg az éjszakai üzemmód egymással. És erre nem jöttek volna rá, ha nincs ez a mérőrendszer. A következő időszakban várható az épületek üzemeltetésének finom hangolása az optimális és fenntartható működés érdekében. A következő esztendőben mondjuk azt talán ez a projekt fázis, mert én arra számítok, hogy ez a projekt nem ér véget, de azért nem egy soha véget nem érő történet, egy hosszú távú elköteleződés ez a hegyvidéki önkormányzat részéről. Jelenleg azt tervezzük, hogy ezen 9 épület esetében egy folyamatos üzemeltetési szerződést fogunk kötni, és kiterjesztjük szépen lassan, fokozatosan a többi épületünkre is, azaz gyakorlatilag minden önkormányzat által
használt vagy tulajdonolt épületegyüttesben bevezetnénk ezt a folyamatos mérést, és a mérés mellett egy folyamatos nyomonkövetést, hiszen ennél olcsóbb módja a tudatos energiafelhasználásnak nincs, mint hogy egyszerűen mindenféle komolyabb technológiai beruházás nélkül a saját szokásainkon változtatunk úgy, hogy valójában ez nem okoz komfortban bármiféle hiányosságot, hiszen csak a felesleges felhasználást szüntetjük meg.